Üdvözöllek benneteket a Haladó újabb epizódjában, ahol most szintén rakósbottal fogok horgászni. Kicsit rám fér a gyakorlás, hiszen nagyon keveset horgászok, hát főleg rakósbottal. És azt gondoltam, hogy kilátogattam itt a hétvégén itt a közeli lesi horgásztóra, ez Majos háza felé kell kanyarodni, tehát hogyha mennétek a Majosligeti horgászparkba, akkor ott nem balra, hanem akkor jobbra kanyarodva találjátok meg ezt a kis tavat. Hát ez is egy ilyen kavicsbányató, elég régi képződmény, borzasztó változatos mederalakulatokkal, és hát pont ezért esett rá a választásom, hiszen ahol most ülök, itt egy nagyon erős rézsű van. Nem titkolt célom az, hogy egy kicsit gyakoroljak az ilyen helyeken történő horgászatokra, hiszen ha minden igaz, akkor a középdöntőben is, majd a rakós országos bajnokságon is van olyan helyszín, ahol ilyen meredek törésen kell valahogy majd megoldani a horgászatot. Nem is ez a lényege a dolognak, vagyis hogy hát igazából ez a lényege, meg fogom majd mutatni nektek azt, hogy hogyan térképezem fel úgymond a meder alakulatokat. És hát van egy pár dolog, amit ilyenkor már az etetésnél is figyelembe kell venni. Ugye egy ilyen meredek rézsűn könnyen gurul el a cucc, úgyhogy minimális csemege kukoricát hoztam magammal, pár dobozzal majd csak, ami viszont a fő csapás irány lesz, az nem más, mint ezek a ilyen előre gyártott, ilyen ready mixnek, főt ready mixnek hívja ezt a King Baits. Ebben, mint már mondtam, a múltkor is horgáztam vele, van benne kendermagtól kezdve kukoricacsíra, roppantott kukorica, vannak benne ilyen egész szemek is, és hát ennek hoztam most egy kimondottan főtt kukoricacsíra, ami csak a csíra szemeket tartalmazza. Ebből hoztam magammal egy ilyen piros színűt, hiszen nagyon tiszta a víz, bízom abban, hogy majd a vizuális inger fölkelti a halaknak a figyelmét, illetve hoztam magammal még 4 mm-es Sonu Baitsnek az F1 feed pelletjét, ezt egy kicsit be fogom majd nedvesíteni, és ezzel fogok majd etetni, illetve hát, mint mondtam, majd csemege kukoricával. Ami viszont nagyon nehéz lesz, hiszen egy meredek rézsűn horgászom, nagyon nem mindegy, hogy hova teszem be a kaját. 11,5 méterbe használom a rakósbotot, de hát ide készítettem hozzá a 13-as nyíltagot is, hiszen simán előfordulhat az, hogy besodródik a kaja, és hát mögé kell majd nyúlni. És hát nincsen kicsi vizem, nagyon mély vizem van, mindjárt megmutatom ezen a topsettemen. Túl is lóg egy kicsit itt van a horog a kezemben, és hát ott van az úszó, nem tudom, hogy itt látszik-e a kamerába, vagy ebbe a kamerába, ott van az úszó. Hát ez bőven 2 méter feletti vízmélység, és hát ez a vízmélység, ez még nem is az a vízmélység, ahol a vége van a rézsűnek, hiszen az egészen megy beljebb, nem is értem el 13 méterben sem az alját, hogy esetleg oda tudnék horgászni, úgyhogy 11,5-be horgászok, pont azért, hogy még mögé tudjak menni, hogy esetleg sodródna be a cucc, és hát nagyon pontosan kell majd horgásznom. Úgyhogy itt van nálam egy kis segédeszköz is ennek érdekében, ez a kis etető csésze. Ezt föl lehet pattintani a botnak a topsetjének a végére. Ezt most meg is teszem. És ezzel egész pontosan a botra lehet szépen rá pattintani a kaját, és szépen ott lehet vele majd horgászni. Így, ez így szépen megáll a boton, ebbe lehet tenni kukoricát, pelletet, bármit, és ezzel szépen az úszóra, ott ahol horgászom, oda szépen rá tudom ejteni úgymond a etetésemet. Hát majd kíváncsi leszek, hogy ez lesz-e a megoldása vagy sem. Csúzlit nem is hoztam most be magammal, hiszen az aztán, ha valami, akkor az valóban pontatlan etetést eredményezne. Hál' Istennek gyönyörű időn van, és ha ez önmagában nem lenne elég már, mint az, hogy ilyen mély rézsűn kell horgásznom, és az etetést is úgy kell megválasztanom, hogy azt nem mossa el, a hal ne tudja bekavarni. Ráadásul itt a mellettem, ha most így ülök, akkor jobbra egyébként a horgász irányból nézve balra, a nádfal mellett már elkezdődött az ívás, olyan csobogás van, mint az állat. Úgyhogy egy kicsit izgulok attól, hogy bele nyúltam pont a ívás kezdetébe, és hát rohadtul nem fognak enni majd a halak. Illetve, ha még ez sem lenne elég, akkor már a nyárfazösz is szépen elkezdett pillézni. Mondjuk a rakósboton kevésbé zavaró, mint hogyha gyűrűsbottal horgásznék, de azért nem örülök neki, hiszen a nyárfazösz is egy olyan táplálék úgymond a halnak, amit szépen elkezdenek fentről szedegetni, és hát hamar megtelik vele a bendőjük, és akkor aztán megetetni velük a csalit az még nehezebb lesz.
Hát nehezítő körülményből akkor látjátok, hogy nincsen hiány, de remélem, hogy ezt a pecát is tanulságosan meg tudom majd oldani, vagy ha nem is tudom megoldani, akkor valamilyen tanulságot le tudok majd a végén szűrni belőle. És hogyha kedvet kaptatok ti is egy ilyen rakósbotos horgászathoz, akkor tartsatok most velem, és hát fejtsük meg együtt ennek a lesítónak ezt a meredek rézsütitkát, ivóhalakkal, nyárfaszösszel nehezítve. Elkészültem, hát nagyjából mindennel, bekevertem az etetőanyagot is, egyenlőre ezt a piros színű csírát kevertem össze kukoricával, csemege kukoricával, marha jó kontrasztot biztosít, nem sok, 2 doboz csemege van mindössze benne, tehát nem akarom jól lakatni a halakat, inkább az a célom, hogy felkeltsem a figyelmüket. Találka azért van itt mellettem egy vödörvízzel, mert nem hoztam magammal kéztörlőt, úgyhogy majd most a gatyámba kell így törölgetni magamat, de hát ez van. És akkor mondtam nektek, hogy a fenékmérésnek a jelentőségét akkor megnézzük. A fenékméréshez én 3 különböző olmot használok. Különböző méretekben van mindegyik. Azt hiszem is. Legáltalánosabban elterjedtek ezek az úgynevezett ilyen harangformájú olmok. Ebből van 3 féle. Ezt a békát ezt most ide félre is teszem addig. Tehát ezeknek a lényege az, hogy a fenékmérő ólomnak általában nagynak kell lenni. Nekem is ez a példányom is itt, hát ez 35 grammos, ez 30 grammos, ez is 30 grammos, tehát minimum egy 30 grammos ezek az olmok. És ami feltűnő, ugye az egyik ez egy Preston, ennek az aljában egy kis gumi van, át kell fűzni ugye itt ezen a kis fülön, alulról pedig be kell akasztani a horgot, és úgy kell szépen leengedni. A másik ez egy Cresta modell, ebbe egy ilyen gumis adapter van, szintén ezt a célt szolgálja. Ennek talán az az előnye, hogy ezt föl lehet úgy is helyezni, hogy kimondottan a jelzőólom fölé, tehát itt van egy kis vájat, hogyha a jelzőólom fölé pozícionáljuk, akkor ezt lehet használni jelzőólomra mérésre is, illetve lehet használni úgy is, hogy közvetlenül a érintőt ki tudjuk mérni, mert a horgot be tudjuk akasztani. A másik pedig ez a nagyon széles, ez a Gurunak a kínálatából van. Ezt akkor szoktam használni, hogyha ezekkel fölmérem pontosan magam előtt a mélységet, utána meg szeretnék arról győződni, hogy nem-e iszapos a feder, vagy meder, és hogyha ezekkel azt érzem, hogy iszapos, mert amikor beengedem, akkor beleül az iszapba, és mikor húzom ki, akkor nyúlik a gumi, lehet érezni, hogy iszap van, olyankor mindenképpen érdemes úgy beállítani az eresztéket, hogy semmiképpen ne az iszapba eltűnjön a cuccunk, és olyankor nagyon jó szolgálatot tesz ez a mélységmérő ólom, hiszen ennek rendkívül nagy a talpa, ezért az iszapos felületre is szépen felül és nem süllyed bele, tehát ezzel a nagy alapfelületű ólommal könnyen ki tudom mérni még egy iszaposabb ajzatnak is pontosan az érintőjét, ezekkel pedig szépen le tudom kopogtatni a meder alakulatokat akkor, hogyha mondjuk ilyen keményebb a meder. A másik modell, ez a klasszikus ilyen béka, ezt így hívják, ebből is vannak nálam ilyen 30 grammosak, 25 grammosak, meg még ilyen kisebbek is. Én ezeket az olmokat akkor szoktam használni, ezeket a mélységmérőket, hogyha ki szeretném mérni a
jelzőolmot, tehát hogy azt szeretném, hogy a jelzőolom lenne a fenéken, akkor ezt nagyon könnyen föl tudom csiptetni a jelzőolomra. Mutattam ugye, hogy ezzel a Cresta modellel is. Ez legurult. Na, tehát mutattam azt is, hogy ezzel a Cresta modellel is ezt meg lehet tenni, de ezzel sokkal egyszerűbb, mert ezt csak fogom, fölcsiptetem a jelzőolomra, és akkor már, amikor leérkezik a jelzőolommal, akkor a fenéken el van feküdve az előkém, és biztos vagyok benne, hogy az előkém az a zajzaton nyugszik. Ebből is ugye vannak 25 grammosak, 15 grammosak, van ez egy 5 grammos vagy 6 grammos, ez pedig egy szintén 25 grammos, tehát ebből is többféle méretekkel lehet találkozni. A medernek a feltérképezésénél mindig magunktól befelé érdemes kezdeni, tehát szépen apránként lépésről lépésre megyünk beljebb, és hogyha látjuk azt, hogy állandóan merül el az úszó, mint itt az esetemben is, akkor tudjuk azt, hogy egy rézsűn horgászunk. Ha pedig lapos placunk van, akkor érdemes jobbra, balra is, hát így nyilván, hogyha a rézsű van, akkor is érdemes megtenni, de egy lapos placon meg különösen érdemes jobbra-balra szépen körbe pásztázni, akár fél méterenként kijjebb is, beljebb is, hiszen érdemes keresnünk egy olyan kis meder alakulatot, egy kis gödröt vagy bármit, ami nem is azt mondom, hogy haltartónak számít, hanem például az etetőanyagunkat megtartja, nem viszi el az áramlás. És ez nagyon fontos tud lenni, akár kilókban is mérhető egy-egy horgászaton. Hát durván ennyit így a mélységmérésről, és hát akkor most már lassan már elkezdem az etetést, és utána meg a horgászatot is, mert hát nagyon megy az idő. Hát azt gondolom, hogy ez a fajta horgászat most elég jól alakul, hiszen folyamatában tudom fogni ezeket a 1-2 kilós kis pontyokat. A legelső ponty volt persze a legszebb, olyan gyönyörű sárga színe volt, csak forró ütött rajta egy olyan sebet a szája sarkába, egy kis eret eltalált, hogy vérzett, úgyhogy azt nem tudtam levideózni, pedig szerettem volna, mert gyönyörű színei voltak. Viszont ami engem nem hagy nyugodni, az az, hogy a víz felszínén rengeteg gyönyörű
alatt látok. És hát ugye az ilyen mély vizeknél, akár azon a versenypályán is, ahova megyek, ott előfordulhat az, hogy víz közt kell horgászni. Úgyhogy még lehet, hogy fogok egy-két halat innen a mélyből, és akkor utána megpróbálok 13 méteres hosszba egy kicsit beljebb menve, egy speciális vízközi szerelékkel, lőtt kukoricával, ezzel a lőtt kis 4 mm-es pellettel egy ilyen frankó élvezetes kis vízközti rakósbotos pecát művelni. Hasonló, mint a pelletvaglerezés, csak ez rakóssal van előadva. És pelletet is tolok rá. És az érdekessége a dolognak, hogy szépen a etetés mögött egy picit kilendítve horgászom. Ráhúztam az eresztékre is, hogy biztosan a fenéken legyen, és hát körülbelül ez a jelzólom, illetve a horog az, ami a fenékre kerül. Egy szem csemege kukoricával csalizok, semmi különösebb trükk nincsen most a dologba. Borzasztó sok hal van ebbe a lesítóba, úgyhogy ha valaki szeretne egy kicsit gyakorolni, az nyugodtan jöjjön, annak merem ajánlani. És akkor nézzük, hogy mi az ábra lenne a mélybe. Érdekes volt, hogy nagyon sokszor csapták el így beeresztésben a szerelékemet, abból is gondolom, hogy feljönnek ezek gyönyörűen víz közé. Úgyhogy majd próbálok egyet úgy horgászni rájuk. Hát az úszó antennája sárga színű, ami nem túl szerencsés, mert nagyon rosszul látom, és nincsen nálam fekete filc. A múltkor se volt, már rá megfogadtam, hogy elmegyek, aztán veszek egyet, azt elfelejtettem. És most kérni sem tudtam, itt a szomszédomban horgászik egy srác hosszú előkével, most kezdett, de hát már fáraszt. Ez meg el is csavarta. Igen, tehát ez az a fajta horgászat, ez ilyenkor lemarad, mert ugye nem én vágtam be, hanem lerántotta a szereléket szinte. És hát ugye ez az a fajta peca, ami már hát egy kicsit olyan butának érzem, megmondom őszintén, mert igazából nem nagyon kell semmit csinálnom annak érdekében, hogy kapásom legyen. Úgyhogy abból is, vagy ebből az okból is kifolyólag gondoltam azt, hogy megpróbálkozok ezzel a vízközti pecával. Az is egy élvezetes móka tud lenni. Na, nézzük, hogyha most visszaáll a szerelék, ugye most toltam rá a csírát, meg egy kis pelletet. És ilyenkor nyilván van már egy bázis, ami behúzta a halakat, úgyhogy elkezdem víz közt a horgászatot, talán el tudom őket hozni a hajzattól, bár hozzá kell tenni azt is, hogy a legstabilabb horgászat az mindig a fenéken történő horgászat. Tehát nyilván versenyen most nem variálnék ezzel, hanem fognám őket itt, ha már ilyen szépen összeálltak. De hát én most azért a mai pecát ilyen gyakorlásnak is szánom. És ami érdekes, hogy borzasztó erőben vannak itt a halak. Tehát megakasztok egyet, azt nem tudom, hogy mekkora, mert az első halam, ami a legnagyobb volt, az ilyen 3-4 kiló közötti volt, az ugyanúgy húzott, mint az ilyen 1-2 kilósak. Ezt is most hát így érzésre a fene se tudja. Súlyát jónak érzem, de hát azt lehet, hogy ez csak egy ilyen 1-2 kilós hal lesz. Mély a víz, ugye? Kristálytiszta, látjátok itt a szélében is. Úgyhogy ahogy érzi a part közelségét, rögtön megbolondul. Nem is horgászok éppen ezért nagyon erős gumival. Tehát nem a legerősebbet fűztem most be, hanem egyel finomabbat. Főleg, hogy egy horgaimat is, az új Matrix horgokat is próbálgatom most. Ez most a könnyebbik verzió van fönn, a vékony húsú, amit igazából kárász horgászatához, ilyen F1 horgászatához javasol a cég. Na, beindítom ezt a kamerát is. Borzasztóan mennek, törnek le a zajjára. Kurva nehéz választani őket. Meg ez a szebbecske jószág azért. Na, gyere ide, Béla. Nem oda, ide.
Na. Na, ez egy szebb becske. Ezt megpróbálom megmutatni. Hát, ha nem ugrik ki a kezemből, mint a múltkori amúr. Na, jól van. Hát ilyen gyönyörű halakat lehet itt fogni. Na, menjél, koma. És hát lehet, hogy elhorgászom még ezt a kis darát, és akkor én utána megpróbálkozok ezzel a vízközti pecázással. Hát mondtam, hogy akkor a horgászatot ebbe a mély vízbe egy kicsit szüneteltetem, és hát szerelek egy vízközti cuccot, amihez egy olyan topsetet használok, ami egy speciális topset, ezt úgy forgalmazzuk, hogy Grey Power Kit. Ebben egy erős 2-4-es gumi van fűzve, és ugye a lényeg az az, hogy a topsetnek az első fele az fehér színű, hiszen hogyha víz közt horgászok, és ugye csapkodni fogom majd be a csalit a vízbe, ez a fehér szín, ez kevésbé látszik majd a halaknak. Most az utolsó búcsúhalom az elég szépre sikeredett, úgyhogy bízom benne, hogy... Ja, és ez is úgy kapta el, hogy szinte behullóba, hogy beállt a cuccom. És akkor szerelek is egy ilyen, igazából ez egy margin úszó, nem túl nagy, tömege az ilyen 0 feles, vagy 0,3-as. Itt van 4 darab stoc stílólom összehúzva, és ehhez már nyilván egy markánsabb 12-es méretű, egy erős pontyozó horgot teszek, hiszen itt víz közt várható majd a kapás, remélem, hogy lesz. És olyankor, mikor elstartol vele a hal, akkor nem nagyon finomkodik a horog mérettel, és kell az a erős, vastag húsú horog, ami jó húst tart a halon, ami a megrohanást kompenzálja. Nagyon gyorsan, ezt föl is pattintom. Így. Igazából nem túl nagy mélységbe fogok majd horgászni, de hát menet közben ezt majd alakítgatom. És hát akkor megyek egy csúzliért, aztán akkor jön a lövöldözős peca. Na hát ide készítettem magam mellé akkor a 2 csúzlit, nem tudom melyik erősségre lesz majd szükségem. Meg hát akkor itt van a szürke vízközti topset. Nagyon komoly halak vannak egyébként, vízközt gyönyörűen lehet őket látni. Ilyen, hát nem is tudom milyen kék színű a víz, és hát ha nincsen nálam drón, az a baj, egyébként levideóznám őket, majd legközelebb nem hagyom otthon. Itt lebegnek a víz tetején, főleg amúrokat látok. Hát kíváncsi leszek, hogy vajon föl tudom-e őket ide csalni magam elé a vízközti pecával. Ehhez csináltam itt egy kis maradék pelletet, fogom 4 mm-esbe lőni, illetve csemege kukorica van nálam. Aztán meglátjuk majd, hogy sikerül-e egy kicsit beújítani ezzel a technikával itt ezen a tavon.
Na hát ide nézzetek, mit sikerült a vízközti technikával fognom. Harmadik egy ilyen gyönyörű, hát ilyen jó 4-5 kiló körüli gyönyörű pikkelyes. Hát én azt gondolom, hogy most már elkezdem horgászni, elkezdem élvezni a horgászatot, kikapcsolom a kamerákat. Úgyhogy látjátok, hogy egy ilyen meredek rézsűn, ahol mély a víz, ott bizony érdemes néha úgy horgászni, hogy a fenék után elemelkedni és megnézni itt a víz közt tartózkodó halakat. Főleg, hogyha látjuk őket, akkor érdemes, hiszen ez a ponty is bizonyítja azt, hogy be lehet őket cserkészni a víz felsőbb rétegeiben is. Hát visszaengedem ezt a halat, és elköszönök tőletek. Én köszönöm, hogy velem voltatok. Hát tartsatok velem a következő epizódon is, és ne felejtsetek el feliratkozni a csatornára. Sziasztok!